Beleköszönkedtünk, a végét nem vágod le. Nem vágod le a végét, nem vágod le a végét nagyon. Nagyon, 50. A jobban gumi. Nem vágod. Gumi vágod, vigyázz, Arném. Götür. Balıkır. Balıkır. Ben. Baharım bu. Bakar hakimde. Baharımdı. Ben. Baharım. Ayakta gider. Ağlatım. Tane yapın. Sietni kellett, mert lement a hely a izéről.